kategóriában egy-egy szereplő volt, ezért név szerint mindenki fog kapni egy oklevelet. Aztán, ha minden jól megy, akkor még talán egy kis ajándékot is fogunk utólag osztani, csak mivel ti is amatőrök vagytok, mi is amatőrök vagyunk, az ajándék az még nem érkezett. Nem! Megmentette a csapatot a Marian nézőjük, hogy mindenki fog kapni ajándékot is. Úgyhogy név szerint ABC sorrendben szeretnék felszólítani a résztvevőket, jó? Az első Babita Tamás. Utána mindenki maradjon még fönt a színpadon, meg közös képet is szeretnék. Következő Bernát Alexa. Van Alexa? Maradj ki. Oké. Alexa stílusosan így jött érte. Alexa, Maria nénihez menj oda, és utána maradj itt mögöttünk, jó? Aztán névsor szerint Csikós Rihárd következik. Aztán következő. Remeker Anna a következő. Az ABC-t azt tudja, hogy ki következik. Aztán még egy Demeter van a Lea. Gratulálok neked is. Aztán Juhász Angéla következik. Neked is Katona Zoltán, Márka, nagyszerű pantomima. Aztán Ország Levente jön a sorba. Aztán Palovics Noel következik. A megmaradhatatlan labdával. Azt hittem nekem rugott. Gratulálok. Pekár Nikolett a következő. Gratulálok. Aztán Révész Lili. Jó, emesen várjuk a színpadra. Gratulálok neked is. Aztán Tóth Zsuzsát is szeretettel várjuk. Neked is. Aztán Körökék Dánielje következik. A lámpalázas Stepper. Következő Török Mihály. Ugyelám Páncosunk. És a sort zárja nem utolsó sorban Belzár Viktória. Gratulálunk mindenkinek, és akkor